Mi a kérdés, bocsánat? Nem fog kikapcsolódni, és én nem fogok leesni, és nem fogok kirepülni, és nem fogok elrepülni. Én félek, engem anyukám nem hozott vidámparkba régen. Sok mindent megmagyaráz. Beton, küldjed, go! Menjünk beton. Föl a csúcsra. Oda. Vár a csúcs. Küldjed betonka. Menjünk a csúcsra. Go! Valami üzenet? Az örökkévaló. Rock'n'roll! Rock'n'roll beton! Pánik, pánik. Egyedüli pánik. Na, go! Aha, most az én arcomat veszed, mi? Pánik. Mindenki arcát veszem. Ez miért hozol? Hallod, így lefelé majd. Na jó. Aha. Na jó, akkor egyszerre lehet megsikítani. Oké. Beton! 3, 2, 1, go! Beton! Most! Ez egy igazi kemény menet volt, itt lehet látni. És élnek, úristen, élnek! Survival! Mozdulj elő! Jó volt, rock'n'roll! Most baby! Kurva jó volt, megint ismét, és jövünk még vagy 5-ször. Minimum. És Beton a király! Meg Edith! Jössz Edith! Hello!